Če je bila ona utelešena nedolžnost, potem ste vi, gospe in gospodje, grešni. In to vsi, od prvega do zadnjega. Okoli njega je završalo do vznemirjenja. Prižgal si je cigareto in zamišljeno te mrko zrl predse. Gube na čelu so se mu poglobile, grizel si je ustnice. Pri peči za njegovim hrbtom je Petrina ves mehak od občudovanja opazoval ta genialni tilnik. Veste, da hodim po svetu že leta, desetletja, da nabiram bridke izkušnje in da se ni za debelo krinko laži in ukan, zares, vsem obljubam navkljub, nič spremenilo. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves irodalomkedvelők! Tisztelettel és nagy szeretettel köszöntöm körünkben Krasznaurkai Lászlót, a magyar irodalom egyik legkiemelkedőbb bíróját. Krasznaurkai László nemzetközileg ismert és elismert író, esszéista, forgatókönyvíró, aki 1983 óta kizárólag írásainak élő szerző, aki külföldön is számos díjban részesült, az Amerikai Egyesült Államoktól Németországon keresztül egészen Japánig, ő az első magyar Man Booker díjas író is. Lászlóval magyarul beszélgetünk, és tegezzük egymást, hiszen már nagyon régóta ismerjük egymást. Kedves Laci, nagy szeretettel üdvözöllek itt a Fabula Fesztiválon, Szlovéniában, Ljubljanában, most újra itt, hiszen nem is olyan régen, 2014-ben Vilenica díjas lettél. Milyen érzés most újra itt lenni? Milyen élmények fűznek téged Szlovéniához? Jó volt önökkel esetében. Fogalmam sincs, hogy önök mit láttak, mert mi nem láttuk. És jó volt visszajönni Ljubljanába, ahol tulajdonképpen azóta nem voltam, ami majdnem 10 év. És hát ilyen csodálatos időben meg végképp, hát tulajdonképpen számomra igazából nincs rossz idő, mert én nagyon szeretem az esőt is, meg a szelet is. Talán ezért is lakom részben Triesztben, mert nagy bóra rajongó vagyok. Szeretem a jéghideg erős szelet, és hát a trieszti bora az elég erős szél. Önök megkapják szlovénül azt, amit magyarul mondok? Mindenkinek van fülhallgatója? Meg tudnád kérdezni szlovénül? Mindenkinek mondja, igen. Igen? Mindenkinek. Okay. Mert én gondtalanul beszélek, de lehet, hogy senki nem érti. Most hirtelen eszembe jutott, hogy megkérdezem. Szóval milyen volt visszajönni Ljubljanában? Nagyon jó. Nagyon jó. Én nagyon szeretem Ljubljanát. Függetlenül attól, hogy az utóbbi időben csak átmegyek, igen gyakran. Mert ha Magyarországról vagy Bécsből jövök, én mindig Szlovénián keresztül jövök, mert nagyon szeretek még az autóban. Ez az egyetlen ország, ahol szeretek autósztrádán menni, mert gyönyörű egyszerűen, gyönyörű ország. És ha havas, ha esik az eső, ha süt a nap, mindenképp jó. Persze, ha süt a nap, az a legjobb, mint ahogy ma gyönyörű idő volt. Nem is gondoltam, hogy önök eljönnek ma, mert nem gondoltam arra, hogy végül is 8 órakor este már nem nagyon süt a nap. Még így sem, ahol tudomásom szerint oly boldogan élnek az emberek. Szeretem a kis folyójukat, szeretem a hegyeket, szeretem az itteni embereket. Az egyik első barátom ebből az egész térségből, egykori Jugoszláviából, itt szlovén volt,
Nico Grafenauer, akit talán már önök nem is ismernek, de ő volt a Novel Rémiának a főszerkesztője. Ismerik? Akkor még mindig annyira hangosan beszélt. Egyszer voltam vele az Írószövetség gyönyörű kis kerthelyiségében, vagy kertjében, és ott folyamatosan üvöltött, és így mutogatott az emberekre, hogy te is besugó voltál, te is besugó voltál, te voltál a legnagyobb besugó. Úgyhogy nekem csak jó élményeim vannak Szlovéniáról is, Ljubljánáról is. A Nikó például azt csinálta egyszer, hogy ő nem akármilyen ljubljanai, ő egyszer meghívott vacsorára valahol a hegyekbe, és bementünk egy tök üres étterembe, ott volt a teljes személyzet, egy nagy asztal meg volt terintve, rajta egy kecske, egy egész kecske, megsütve. És kérdezem, hogy ez itt egy csoportos buli lesz, vagy nem? Szóval nem, megvettem az egészet már, az egész éttermet. Csoda, hogy ezek után jól érzem magam Ljubljanában. Ilyen nagyon pozitív élmény után beszélünk egy kicsit a művészetedről is. Említettem a bevezetőben, hogy 1983 óta szabadúszó író vagy. Mi volt az a belső hang, vagy az a külső hang, vagy volt-e egyáltalán hang, ami azt sukta neked, hogy a lét kifürkészhetetlen dolgokkal foglalkozzál, vagyis az írással? Vagyis hogyan kezdődött egyáltalán ez az írás? Hát volt belső hang, külső hang, és a belső hang és a külső hang is azt mondta, ne írjál. Teljesen egyetértettem vele, ezzel a belső és külső hanggal is, de aztán egyszer, akkor éppen családon elleni lázadás egy formájaként egy olyan mezőgazdasági vállalatnál vállaltam a 70-es években munkát, ahol éjjelől voltam egy tehenészetben. Ez volt a legjobb állás, amiben valaha volt szerencsém részesülni. Képzeljék el, hogy sehol egy ember 300 szöszölő tehén, zizegett a szalma, 300 tehén alatt, csodálatos, ma is hallom. És összesen 2-3-szor kellett végigmennem, hogy tisztába tegyem őket. És akkor hát az éjjeli munka ugye azt jelentette, hogy hajnali 4-ig voltam ott, aztán jöttek a fejőnök, és mentem haza, és szólt a tanyán, ahol meghúztam magam, a családfő, hogy ne feküdjek le, hanem segítsek nekik, mert egy bizonyos Irimiás jön malacot herélni. Kimentünk a hátsó udvarra, és vártuk Irimiást, aki ott a tanyavilágban, egy másik tanyáról jött, egy nagyon ijesztő ember volt. Körülbelül 50 éves lehetett, egy óriási, vastag esőkabát volt rajta, ilyen katonai esőköpeny, ami leért a bokájáig. Egy hatalmas óra volt, kifejezetten vadászó sasmadár szeme, alig pislogott, és alig beszélt. És az én dolgom az volt, hogy a háztulajdonossal, a tulajdonossal kihozzam
így darabonként a malacokat, akik persze sivítottak szegények. Én a mellső lábaikat fogtam le, a tanyasi ember a két hátsót úgy, hogy amikor Irimiás kijött az udvarra a kötelező pálinkák után, akkor letérdelt az állat hátulsó két lába közé, és szinte ceremóniálisan belenyúlt a kabát zsebébe, és kihúzott egy ilyen gyorsba tekert valamit. És lassan kibontotta a földön, és egy nagyon éles szike volt. Megnézte az élét, ugye magasra tartva, és aztán lenyúlt és vágott. Jött a következő. Vágott, lenyúlt. Mi hoztuk ővel, nem szólt egy büdös szót, és akkor nem bírtam nézni az állatok szenvedését, és egyre följebb emeltem a tekintetemet. Elérte a tekintetem a ház gerincét, és akkor hirtelen megjelent a nap. De nem vörös volt, hanem barna. Vége volt, bementem a házba, és akkor eldöntöttem, hogy írok egy könyvet. Nem okulva abból a figyelmeztetésből, amit a belső és a külső hang mond, ne írjál. Nem akartam több könyvet írni, és különösen nem akartam író lenni, a szónak a szociális értelmében, és nem azért, mert lenéztem, vagy ilyesmi, nem valami negatív, hanem ellenkezőleg annyira távol a magasba éreztem az írókat, a művészeket, amihez én nekem semmilyen közvetlen kapcsolatom nem lehetett, úgy éreztem. Nekem szentek voltak akkor a költők, az akkor élő költők, szentek voltak az akkor élő írók, és nálam eléggé összekeveredett, hogy ki él és ki halt már meg. Ez a mai napig így van. Egyszerűen az nem tűnt el nyomtalanul, hogy élt Dosztojevszky, visszaugorva az időben élt Homérosz, ha egyáltalán az egy személy volt, vagy Dante, vagy Shakespeare, vagy a magyar Ady Endre, vagy éppen most ünnepeljük a 200. évfordulóját, Petőfi Sándorról, és így tovább. Nekem ez József Attila, és így tovább, aztán a kortársa. Szóval összekeveredett, ezek mind elevenek voltak a számomra. De éppen ezért, mert ezek ugye egy nagy sanctuary-be, egy nagy szentségbe voltak valahol, én magamat egyáltalán nem tudtam elképzelni. De egy könyvet úgy éreztem, mindenképp írnom kell. Annyira fontos volt nekem ez a könyv, hogy amikor befejeztem, úgy kb. 5 év múlva, 5 és fél év múlva, akkor, és egy íróbarátom, Eszterházy Péter, akire talán itt is néhányan emlékeznek, egy nagyszerű ember volt, sajnos elvesztettük, nagyon fiatalon. Vele véletlenül kapcsolatba kerültem, és ő elolvasta a kéziratot, és aztán az ő elegáns agresszivitásával azt mondta, hogy már pedig ezt ki kell adni. Én nem akartam kiadatni a könyvet, csak megírni akartam. És azt mondta, hogy ez micsoda kamaszos boldogság, szamárság az egész, dehogy nem, a legjobb kiadóba elviszem én, mondta az Eszterházy, és valóban megtette, és odaadta az egyik magvetős lektornak, aki ma is a kiadó, legalábbis ezen a néven működik a mai kiadó is, és akkor azt mondtam, jó, hát, és akkor mondták, hogy ők kiadják. Ami nagyon furcsa volt, mert ebben a könyvben az egyik főszereplő, és az egyik síkja a könyvnek egy rendőrségi besugó. Most ez a 80-as évek közepén, ez 84-ben került be a kiadóba, és 85-ben jelent meg.
És ez lényegében egy képtelenség volt. Ez egy erős kommunista diktatúra volt, szovjetek által elfoglalt ország. Itt nem lehetett besugókról írni, meg rendőrségről, meg ilyenekről. Még a mai napig nem tudom biztosan, hogy miért jelenthették meg ezt a regényt, a Sátántangot. Én azt gyanítom, hogy a kiadó akkori igazgatója egy volt magyar KGB-s tiszt volt, egy egykori, tehát a Rákosi korszakban, tehát a legnehezebb kommunista diktatúra verzió alatt, aki aztán kilépett ebből a közegből, és átment, irodalmi ambíciói lehettek, és átment ebbe a kiadóba a vezetőnek. És azt hiszem, hogy őnek, szóval emiatt, hogy ő eljött onnan, emiatt voltak rossz érzései, vagy akár bosszúvágya, és meg akarta mutatni, hogy neki azért marad hatalma. Hogy még arra is van bátorság, hogy ezt a könyvet kiadja. Szerintem ez lehetett az egyetlen ok. És aztán megjelent a könyv, és sajnos nem úgy, hogy én akartam, mert én nem akartam, hogy odaírják a nevemet. Csak azt akartam, hogy a Sátántangó cím legyen rajta. Egyáltalán nem nagy képűségből, mert egy ilyen könyv van, az a Biblia. Ugye nem akarod ezt azért, nagyon nagyszerű, de azért talán ez azért mégsem. És aztán ő mesélt, hogy szerzői jogok vannak, meg kötelező. Szóval mindesetre nevemmel együtt jelent meg. De én akkor még nem gondoltam, hogy ebből én úgy fogok kikerülni, hogy én nem akartam lenni, szóval igazából semmi sem akartam lenni. Én eléggé, először is elvesztettem, akkor nagyon sok évvel át nem nagyon tudtam beszélni. Főleg nem dialogizálni. Monológot azt tudtam mondani esetleg, a legbensőbb barátomnak olyan mindig csak egy volt. De például a szomszéddal, hogy milyen szép időnk van, vagy arra a kérdésre válaszolni, hogy milyen érzés újra visszajönni Ljubljanában, én megnémultam abban az időben. Ez legalább majdnem 10 év volt, hogy én nem tudtam beszélni. Aztán egy házasságban a feleségem az ilyen talpra esett asszony volt, és ő azt mondja, micsoda hülyeség. És ő szépen rávezetett arra, hogy voltak nehéz éveink az elején, amíg ez olyan gyorsan nem ment nekem ez a beszéd, a hétköznapi beszéd. Na mindegy, és akkor azt gondoltam, hogy jó, akkor ezzel kész a könyv, letudtam, és minden megy a régiben. Tehát zenélek, különböző hangszerekkel játszottam, tanultam gyerekkoromban és ifjúkoromban klasszikus zenét, játszottam beat zenekarban, játszottam jazz trióban. Apropó, fogalmam sincs, hogy honnan tudtam én, vagy hogy jutott egyáltalán hozzá. Én nekem a kedvenc jazz zongoristám Thelonious Monk volt. Az egyik legnehezebben imitálható jazz zongorista. Nem a technikája miatt, hanem tulajdonképpen a technika az ő esetében egy félreértés, hogyha az ember ezt technikának nevezi. Lényegében egy félőrült volt a Monk, a rengeteg drogtól talán, de nem lehet pontosan tudni, és elképesztő fontos volt számára a le nem ütött hang. A le nem ütött hang. És én úgy éreztem, hogy a Sátántangó című regény épp ezért egy fércmű, és ma sem ajánlom senkinek. Tehát nem promotálni vagyok itt a könyvet, finoman szólok. De most már benne vagyunk a könyvben, Laci. Benne vagyunk a könyvben, mert hogy ezt a könyvet jöttünk ide. Igen, de ha ideadnád, szeretném elmondani, hogy hála a jó Istennek, önöknek fogalma sincs, hogy én mit írtam, mert ezt a könyvet nem én írtam. Ezt a könyvet a nagyszerű fordítónő írta. Minden egyes szó, amit majd elolvasnak benne, ha egyáltalán elolvassák, én nem ajánlom.
Azt a fordító írta. És ez minden külföldön megjelent könyvben így van, úgyhogy elég felszabadultan tudok beszélni, mint egy ilyen szélhámos. Arról, hogy mi van egy könyvben, amit én magyarul írtam valamikor. Tényleg így van. Tehát tulajdonképpen nem méltatjuk kellőképpen a fordítókat. Soha senki nem gondol arra, hogy hát lírát egyáltalán nem lehet fordítani, ez teljesen nyilvánvaló. De ilyen típusú prózát, amely inkább lírikus próza, mint próza a szónak a prózai értelmében, ezt meg úgy, azt gondolja az ember, hogy lehet. Hát biztos vannak olyan amerikai novellisták, meg Hemingway, meg nem tudom ki, de már szerintem William Faulkner angolul tök másképp hangzik, mint szlovénül, vagy magyarul, vagy németül. Szóval abban a pillanatban, hogy a nyelv elkezd, mint nyelv fontos lenni egy író, egy prózaíró esetében, abban a pillanatban már a fordító nem egyszerűen lefordítja a könyvet, hanem tényleg megteremti azon a nyelven. Ez pedig az ő műve. Ez nem az írói. Jó, akkor a magyar változatot te írtad, a szlovén változatot meg Márjáca Mihelics fordította. Pontosan, mondjuk ki a nevét. És köszönöm. Valahol ott láttuk. Igen. Tehát most ennek a könyvnek az apropójában vagyunk itt. Mondtad, hogy 85-ben jelent meg, egy olyan millióben, ahol ugye a szabadságnak nem volt ekkora hangja és tere, de mégis valami... Sem ekkora. De mégis téged kirepített az irodalom legmagasabb szférájába. Hogy történhetett ez? Hát ezt én nem tudom. Ez nem. Fogalmam sincs, ez egy félreértés volt. És mit gondolsz és mit gondolsz, a film az hozzásegített ennek a még nagyobb publicitásához? Biztos, mert egyrészt én is dolgoztam, és mindent megpróbáltam, hogy a szöveges részeket folyamatosan csökkentsük. Tehát ott, ahol ő a Tar Béla, a rendező eredeti szöveget óhajtott volna felhasználni, ott én mindig jöttem, és így vágtam a szöveget. Mi együtt dolgoztunk a 85-től kezdve egészen az utolsó filmjéig. Tulajdonképpen hárman döntöttünk minden lényeges kérdésről. A Béla, a Tar Béla, a felesége, élettársa, Hraniczky Ágnes és én. És mindenki nagyon fontos volt. A zeneszerző, Víg Mihály, a berendező, a fénymegadó. Ott egyszerűen nem csak mesteremberek voltak, hanem kifejezetten alkotó jellegű emberek, akik mind a maguk posztján tényleg abszolút kreatív figurák voltak. Szóval Béla úgy válogatta össze, és mindig úgy válogatta később is a munkatársait, hogy azok önállóan is művészek voltak. És persze, a filmek azok sokkal nagyobb, és egyre inkább, ahogy teltek az évek, hát ki olvas ma már regényt? Na de hát ki néz még 7,5 órás filmet? Szerintem ez nem nagyon számít ennél a filmnél. Ez itt egy választás kérdése. Ha valaki meghallja azt, hogy neki 7,5 órát kell ülni egy moziban, azt mondja, na jó, az köszönöm. Majd megnézem videón, és akkor megszakítom, sokat veszít. Nagyon sokat. A film 40%-át nem fogja látni. Mert mi úgy filmezt fekete-fehér ez a film is, mint szinte minden film fekete-fehér. Úgy filmezte, ez ugye az operatőrnek és a Bélának volt a munkája, hogy a feketének a szürkéig, fehérig rendkívül színes állományát használták. Tehát elképzelhető, hogy ha az ember videón nézi, akkor azt látja, hogy van egy kivilágított ajtó vagy ablak, de csak azt látja. Azt nem látja, hogy itt az előtérben egy figurának hátulról látszik a feje. Egyszerűen a videó, vagy a DVD egyszerűen megfosztja az embert attól, amit csak moziban láthat.
Azt hiszem, hogy Szlovénia ebből a szempontból szerencsés volt Ljubljana, mert itt mutattak be tanfilmeket. Egyébként ezt a filmet holnap lehet megtekinteni a kinotékában, tehát ezt a Sátántangót, ami 1995-ben jelent meg, 94-ben, és hát mondtuk, hogy 7,5 órás fekete-fehér film, és te írtad a forgatókönyvét. Na most az a kérdésem, hogy mi a kettő között a különbség, míg a regényírás más? Nem. A Talbélával soha nem csináltunk regényadaptációt. Ő mindig attól kezdve, hogy a Sátántangót elolvasta, ő mindig az én szövegeimből akart filmet csinálni az én segítségemmel. És én ezt mindig vállaltam. Természetesen. Köztetek szakmai barátságban, vagy? Nem, rendes barátság. Rendes barátság. Nem tudom, a rendes barátság az jelente valamit még, de közöttünk emberi barátság. Szakmai egyáltalán nincs, mert én az irodalomban dolgozom, ő pedig a filmben, én a filmet kifejezetten rühellem, nem szeretem, mert nem az ember, szóval megöli az emberi képzeletet, lefoglalja teljes mértékben. Megértem a népszerűségét, és én magam is nézek filmet, de kizárólag csak azért, hogy az agyamat értessem. Még amikor kisfiú voltam, akkor még szívesen néztem és elhittem, nem volt probléma számomra a film, amikor még Bergman filmeket lehetett nézni, Tarkovskijt, Bergsont, Fellinit, Andrzej Vajdát és így tovább. Én azt hittem az a mozi, mert ott egy kicsit elfelejtettem, hogy föl sem merült, hogy ez probléma. Később amikor megismerkedtem a film történet kezdetén készített filmekkel, akkor lett probléma számomra, hogy ott még mennyi minden van a néző képzeletére bízva, és ez folyamatosan törlődött. Tehát magyarul, ha beülsz a moziba és nézel egy tök sötét teremben egy filmet, akkor a vizuális hatalmadnak már nem vagy a birtokában. Egész addig, míg föl nem gyújtják a villant, és ez nekem nagyon tetszik. Én a zenében, a klasszikus zenében, vagy a jazzben, az irodalomban, a költészetben, minden egyes hagyományos értelemben vett művészetben elengedhetetlen feltételnek látom, hogy az ember a befogadó képzelete az szabad legyen, és valóban befogadói képzelet legyen. A mozi megöli ezt, mert ilyen a természet. Igen, de a Sátántangó után írtál még forgatókönyvet az Ellenállás melankóliából, aztán a Torinói Ló című nagyszabású filmnek a forgatókönyvet is te írtad, tehát akkor mégis van valami. Ez a Talbéla rendkívül agresszív természetéből származik. Én ugyanis egy csendes, magának való, tulajdonképpen kedves barát vagyok, aki elég hamar megérti, hogy egy olyan emberrel, mint a Béla, nem érdemes vitatkozni. Ő azt mondta, hogy ebből filmet csinál, jobb. Az elején én tiltakoztam. Ez úgy kezdődött, mint ahogy Bob Dylan bement mindenképp akar találkozni egy akkori nagy folk énekes legendával. Ő akkor a Dylan egy nagyon vékonyka, csúnyácska, vidéki fiú volt, de nagyon elszánt. És mondta neki ez az öreg folk énekes, aki már nagyon betegeskedett, hogy nem fogadja neki, nincs tanítványa, ő szabad ember, és sosem volt, és nem is lesz. Becsukta az ajtót. Igen, de a Dylan bemászott az ablakon. És akkor megértette a Pali, hogy jobb, hogyha elfogadja ezt a csávot, sokkal jobban jár. Mert ha ezen az ablakon is kiküldi, akkor bejön majd a fürdőszoba ablakon. A Bélával majdnem ugyanezt történt, csak ő nem bemászott az ablakon, hanem odaállt. Mert egy húsvét hajnalban, amikor én még fél részegen próbáltam kipihenni az előző napi mulatságot, húsvét hétfőn hajnali fél hatkor vagy 5-kor, nem tudom már, írtózatosan kopogott a ház ajtaján, ahol akkor laktam Magyarországon, és kibotorkáltam egy idő után, és ott állt egy ilyen belvárosi gyerek, bőrcsekiben, nagyon menő, nadrágban, cipőben, öltben,
Tar Béla, soha nem hallottam a nevét, és nem ismertem őt korábban, és mondta, hogy te figyelj, én megkaptam ő neki odaadták a kéziratot, így járt, mert nem hitte senki, hogy megjelenik. És járatták a kéziratot, mint egy számizdatot. És akkor a Béla mondta, hogy hát most értünk a végére, és azonnal beugrottunk az autóba, és figyelj, én egy filmet akarok csinálni. És mondtam, nem voltam túl barátságos, sem kedves, mint hogy az előbb magamat jellemeztem. És visszafeküdtem, igen, de egyszer csak valahogy rájött, hogy melyik szoba ablakon kell benéznie, és elkezdett kopogtatni az ablakon. Szóval nem volt menekülés. És utána már nem tiltakoztam. Ennek köszönhető az, hogy aztán mindig inkább segítettem. Tudni, mi soha nem csináltunk adaptációt. Mi nem adaptáltuk a regények. A regények úgy rosszak, ahogy vannak, megjelennek, el lehet őket felejteni. De Béla inkább, én mindig arra beszéltem őt rá, de nem kellett, mert értettem, mit akarok mondani, hogy ne adaptációt csinálj, minek megismételni, amit csak azért, mert egy másik, hanem használjuk inspirációs forrásnak, inspirációnak. Azt mondom, és mindig meg kell győzni engem, hogy ha ezt a filmet nem csinálja meg, az élethalál kérdés, hogy ezt meg. Ha ezt nem csinálja meg, akkor összeomlik a világ. Ha ezt be tudod bizonyítani, mondta neki, akkor nem csak, hogy beleegyezem, hanem még segítek is. És mindig azt igyekeztem megérteni, hogy ő mit akar. Milyen filmet akar. És abban igyekeztem segíteni. Tehát semmi közöm nem volt, és neki sem olyan sok a könyvhöz. Hát az kész volt. De mégis a könyvnek az akusztikája azért átjön a filmben. Hát az inspiráció tárgya az a könyv, persze. Mindig így volt. Ő nem csinált már, egyszer csinált másból, vagy csinált úgy másból, más anyagból filmet, nem is sikerült az a film. Tulajdonképpen az az egyetlen, ami nem sikerült, ez a Man from London, a londoni férfi, egy krimi regény, egy francia krimi szerzőtől, viszont olyan sok pénzt fizettek érte, hogy egyszer nem bírta Béla nemet mondani, mert egyébként meg nagyon-nagyon nem kerestünk semmit a filmjeinkkel, mert mindig túl vadakoltak, szóval nem illettek bele a szisztémába. Hát képzeljék el azt a céget, amelyik megvett egy játékfilmet, mondjuk a svájci televízió, és kapott egy 7,5 órás saratát. Azt mikor vetítse, hogy vetítse. Óriási balhé volt ezekből. És aztán jött az ellenállás melankóliájából ez a regény címe, ott kivettünk egy címet, egy fejezet címet, vagy egy címet. Miért ezt a címet, hogy Werkmeister harmóniát? A könyvben van egy szereplő, igencsak csalódott a zenei történetben beállt fordulat miatt, igencsak csalódott, rendkívül intelligens férfiú, aki magát azzal bünteti, hogy visszahangolja a zongoráját, amely temperált hangzásra állt rá, körülbelül Bach korában egy Andreas Werkmeister nevezetű zeneiskola és német ilyen, Werkmeister nevű ember kitalálta, hogy hát itt van ez a 12, itt van ez az oktáv, ugye? Van egy alsó C, mondjuk itt, meg egy felső C, 8. Ja, nem, még akkor nem volt 8. Ezek a természetes hangolás szerint, tehát a hangok természetes távolsága szerint nem szabályosan félhangnyi távolságra vannak egymástól, mert nem összesen 12 félhangból áll egy oktáv, hanem különbözőek. Tehát a mostani C és S között nem 1, 2, 3, 4 félhang van, hanem teljesen szabálytalan, nem egyforma. Tehát amikor megjelentek és egyre jobbak lettek a rögzített hangolású hangszerek, mint amilyen az orgona, vagy amilyen a zongora, ugye a spinéttől kezdve, nem tudom, a Virginálónál egyszer csak jöttek a klavicemballók, a cemballók, és utána az első kalapácsos, ott rögzített hangolás van. Itt a rögzített hangolásnál az a lényege, hogy ez a Werkmeister nevű egyszerű német bácsi azt csinált, hogy itt egy oktáv, hát osszuk 12 részre.
Igen, de így hamis például az énekesek nagyon nehezen szokták meg, mert ők a természet, vagy a hegedűs, vagy a vonó, ahol nincs rögzített hang. Úgyhogy ez viszont ugyanakkor egy óriási lehetőség volt. Ugye ennek köszönhetjük Johann Sebastian Bach Vol Temperites Clavier című művét, jól temperált zongora, amely ezt a bizonyos 12-es felosztást tartalmazza. Ezért lett ennek a regény középső részének Werkmeister harmóniák a címe, mert ez a főhős visszahangolja a zongora, otthoni zongoráját természetes hangolásra, és egy nagyon magas előjegyzésű darabot, a Vol Temperites Clavierból játszik rajta, hogy kínozza magát. Aha. Ezért lett Werkmeister harmóniák címe. És ez is 2,5 órás. Tehát ez sem másfél órás. És csak úgy lett ilyen rövid, hogy azt a 4 főszereplőjének a könyvnek, az ellenállás melankóliájának 4 főszereplőjének csak egyet választottunk ki, és csak a vele történő dolgokat követtük végig. Egy ilyen Dostoyevsky Miskin hercegéhez hasonló figura ez. És így lett 2,5 óra. Most ha mind a 4 szereplőt megcsináljuk, akkor több lett volna, mint 7,5. De visszatérve a 7,5 órás mozira, amit önök távolnak meg, hát nem biztos, de ha akarnak, megnézhetnek. Ott a lehetőség. Ha már eleve elriaszt valakit, azért megpróbálhatja. Szerintem az első 10 percben kiderül, hogy ez neki való film, vagy nem. Viszont azt hiszem 3 szünettel. Hát legalábbis mi 3 szünettel szoktuk játszani a filmet. Volt olyan vetítés egyszer Zürichben, ahol a közönség az első szünet bejelentésére botrányt csapott, hogy nem kérnek szünetet. Ne szakítsuk meg a filmet. Szóval másképp áll az ember hozzá, amikor rájön, hogy ez a film tulajdonképpen az életéről szól, az ember állapotáról szól. Úristen, ez a naplemente, vagy ez a napfelkelte, ez az a naplemente, amit az egyik legrosszabb napomon láttam. Ez az egész engem érint. Szóval ez nem egy film, ami elszórakoztat. És én az elején egy kicsit pimasz módon, amikor azt mondták, hogy de hát mégis hogy képzeltük el, hogy ők 7 órát áldoznak az életükből. És mondtam nekik, hogy ez a mozi, ez forradalom. És 7,5 óra alatt megúszni egy forradalmat, azért az szerintem megéri azt a jegyet, amit ezért fizetnek. Általában egy forradalmat tovább kell csinálni. És egy kicsit több áldozatot kell hozni, mint egy jegy ára. Hogyha már itt vagyunk a filmeknél, akkor még csak egyről, a torinói lóról egy pár mondatot, mert hát az se könnyű film, Nietzsche témájára megy vissza, és hát nagyon elismert és díjazott volt, megkapta az aranypálmát, stb. És te írtad ezt a forgatókönyvet, de ez egy novella alapján van, ugye? Ami benne van az egyik könyvedben, és ezt a könyvet szlovénul is lehet olvasni, megy a világ. Így van. Így van, hál' Istennek ez van szlovénul, és valóban benne van az a címe, hogy legkésőbb Torinóban. Arról a jelenetről van szó, csak nagyon röviden a Friedrich Nietzschéről. Van egy ilyen híres sztori, hogy ő hogy őrült meg, hogy ő egyik pillanatban még nem, aztán jött egy pillanat, akkor megőrült, és attól kezdve még nagyon sokáig élt őrülten a testvére gondozásában, Torinóban. És ez a jelenet az volt, hogy kiment a szokásos sétájára Nietzsche, aki egyébként rendkívül érzékeny ember volt, és nagyon könnyen hajlamos volt arra, hogy összeroppanjon, akár egy filozófiai kérdéstől is. Ment az utcán, és hamarosan egy csődülethez ért, egy tömeg valamit körülvett, és oda ment ő is, és látta, hogy egy konflis kocsis a lovát veri, mert az megbokrosodott, pontosabban nem volt hajlandó tovább lenni, és mint az őrült, ütötte az ostorával, úgyhogy már vérzett a szegény állat, és akkor Nietzsche, aki
egész életében arról írt, hogy felejtsük el a részvételt, felejtsük el a kereszténységet, az Isten halott, az emberi érzelmek azok teljesen félrevezetőek, az emberen túli emberre van szükség, egyszerűen neki tulajdonképpen a lovas nyakába kellett volna ugrania, de ő egyszer odaugrott a lóhoz, és átölelte a fejét, és elkezdett zokogni. De neki tulajdonképpen a lovas, a komplis kocsis nyakába kellett volna ugrania, hisz egész életműve arról szólt. Ez a kis elbeszélésnek a tartalma, és ez fogta meg a Bélát, és aztán kérte, hogy írja meg, és mondtam, hogy jó, egy feltétele, hogyha ezt tök egyedül írom meg. És aztán nem is csináltuk meg rögtön, mert akkor jött ez a ez 2000-ben volt. Nem tudom már. De abban én nem vettem már részt, mert én a londoni férfi forgatásának kellős közepén le akartam állítani a filmet, mert úgy éreztem, hogy ismételjük magunkat, és Béla nem bírta, vagy nem akarta, vagy nem volt képes, és akkor mondtam, hogy jó, akkor én így befejeztem a filmezést velem. De aztán kikönyörögte, hogy ő mégis megcsinálhassa a Torinói Ló című filmet, aminek nagyon örülök utólag, mert én ezt szeretem a legjobb filmnek. Lehet, hogy nem voltam nehéz végignézni, azért az... Szokatlan, de nem abban az értelemben, hogy hosszú. Nem. Ez egy teremtés, egy negatív teremtés történet. 6 nap alatt a Jóisten visszavonja mindazt, amit az Ótestamentum elején a világteremtés. Tehát tele a filozófia diskurzussal, elmélettel. Igen. Na, de azért kanyarodjunk vissza a regényekhez, a kötethez. Említetted Irimiást. A Sátántangó mondjuk így főszereplője. Egyik főszereplője Irimiás, tehát a világunk tele van ilyen Irimiással, kvázi megváltókkal, profétákkal, akik ezt a perspektíva nélküli tömeget nagyon jól tudják mozgatni. Gondolod, hogy ez volt az a motivuma ennek a regénynek, hogy időtlen ez a regény? Mert még mindig olvasom, még mindig tud válaszokat adni az embernek. Tehát akarva, akaratlanul reflektál a mi életünkre. Hogy a hatása miért tart ki ilyen sokáig, ezt nem tudom, mert egyik nyelvterületen ez az, ami kitart sokáig a hatását tekintve, de Amerikában például a háború és háború az. Aha. A film egyébként, amely tényleg óriási siker mindenütt a világon, Béla összeszedett minden díjat, ami elképzelhető a Sátántangóért, és megérdemeltem, szedte össze. Biztos, hogy sokat tesz azért, hogy a könyv is ilyen népszerű. Ez nyilvánvaló, hogy a könyveknek segít a megfilmesítés, segít abban, hogy fennmaradjanak, és egy-két olvasót találjanak. Hiába beszélem éle őket. De hát nem is tudom. Tényleg attól függ. Nem. Hát a Sátántangó és a többi könyv is tulajdonképpen mindig egy egész világot ábrázol, és nem sztori központú, bár van benne történet. Inkább állapotregények ezek. Inkább az emberi, úgynevezett human condition human, az emberi állapotról szóló könyvek. Egyáltalán nem bonyolultak, és főként nem azt jelenti, hogy az apokaliptikus voltuk, pedig hogy Susan Sontag is azt mondja, hogy ez az apokalipszis mesterművei, ezek a Igen, Sontag, Susan is ezt írta, és csak ezt ragadták ki, de Susan nagyon érzékeny volt, és nagyon is jól tudta, hogy ez a könyv, a Sátántangó, vannak fejezetek, ahol nyugodtan végig lehet kapcsolni. Az biztos. Az egyértelmű. Mert az ember a saját nyomorán is. Van egy fok az emberi élet kilátástalanságában, amikor már azt ember már csak kacag. Nem tudom,
itt ismerik-e a Monty Python nevű csoportot, nekik az egyik leghíresebb filmjükben van egy jelenet, ahol egy fekete lovag harcol az egyik Arthur lovaggal, és először levágják az egyik karját, utána levágják a másik karját, aztán az egyik lábát, másik karját, már csak ez a rész van meg, és hát ott hagyja az Arthur lovat, de ő még visszakiált, mi van te gyáva, megfutamottál? Szóval van egy fok, amikor már csak röhögni tudsz. Mondjuk ebben a könyvben nekem az egyik leggyönyörűbb pasztus ez a kocsmai jelenet. Igen. Amikor Schmidtné ott abban a citrom sárga pulóverében járja a tangót, és így tovább. De ez egy sátáni tangó tulajdonképpen. De most miért ez a cím, tehát címválasztás? Lehet sok interpretációja, de hogy gondoltad ezt a címet? Van egy szereplőben, az a baj, hogy a könyv ismerete nélkül nehéz valamit elmesélni. Van benne egy olyan szereplő, Halics nevezető, aki, amikor mindenkivel táncolt, és mindenki tök részeg, várják Irimiást, akiről még azért egy mondatot fogok mondani, akkor egyszer csak előugrik ez a kis emberke, és azt mondja, hogy már senki nem hall, senki nem lát, teljesen részeg az egész kocsma. A várakozásban, meg a táncban kimerültek, elsőben attól, hogy részeg mindenki, mint a csak. És Halics, ez a kis ember így előreugrik, odaint a tangóharmonikásnak, és azt mondja, emberek, figyeljetek! Ennyi a film. Most, az a film. Nem, emberek, figyeljetek! Halics bemutatja. Életet átszak, ez a sátán. Tangó. A filmben nem egészen. De ott is megvan az Aha. Halics. Szóval azért sátántangó, mint az életünk. Szóval tehát tangó, tehát tele van szenvedéllyel, méltatlansággal, bátorsággal, gyávasággal, különböző olyan dolgokkal, amelynek a végén úgyis a sátán a győztes. Nagyszerű. Na most akkor még az Irimiásról mit szerettél volna? Mert te azt mondtad, hogy ebben a könyvben az egyik főszereplő Irimiás egy proféta, akit várnak az emberek, mert megváltóra van szükség. Nem, Irimiás nem proféta. Irimiás hamis proféta. Hamis proféta. És ez azért nagyon fontos, és talán a regénynek, és a filmnek is, a regénynek a hosszantartó hatása talán éppen ezért van, mert erre nagyon érzékenyek vagyunk. Tudjuk, ez a regény azt mondja ezzel a szereplővel, Irimiással, hogy nekünk nincs szükségünk profétákra. Nekünk hamis profétákra van szükségünk. Nem akarjuk hallani a profétát. Mi pontosan tudjuk, mennyire tehetünk arról, hogy az életünk szar és boldogtalan. És hogy mi tehetünk róla. Nekünk nem kell az igazság. Mi arra hamis profétára várunk, aki hazudik nekünk. Aki azt hazudja, hogy nagyok vagyunk, a becsület a legfőbb elvünk, aki azt hazudja, hogy van remény, és így tovább. Nekünk a hamis proféta kell. Irimiás, ez a hamis proféta. Hát akkor hallgassunk meg a könyvből egy részletet, szlovénul. Sedaj bomo poslušali še en kratek odlomek iz knjige v interpretaciji Nejca Ciangarlatija. Seveda. Vem. Situacija pač ni tako preprosta. Toda preden bi samega sebe pod pritiskom nezadržnih okoliščin, sklicujoč se na nemoč, ki vas stiska kot primež v nasprotju z dejstvi, oprostili teh obtožb. Za trenutek spet pomislite na Estike, katere nepričakovana smrt je povzročila tolikšno zmedo med nami. Vi, prijatelji, mi zdaj pravite, da smo nedolžni. Toda kaj bi rekli, če bi vas zdaj takole vprašal? Če je to res,
Kaj je bil potem ta nesrečni otrok? Žrtev nedolžnih, mučenica po naključju, krvni davek brez grešnih. Ne. Ostanimo raje pri tem, da je bila deklica nedolžna. Kaj ne da? To. Če je ona utelešena nedolžnost, potem ste vi, gospe in gospodje, grešni. In to vsi, od prvega do zadnjega. Zavrnite me, prijatelji, če imate občutek, da so moje besede neutemeljene, to da vi kar molčite. Spravi, da se strinjate z mano. In prav je tako. Ker, kot vidite, smo že prišli do praga osvobajajočega priznanja. Se zdaj že vsi veste, ne le slutite, kaj se je zgodilo. No, seveda, jaz vas razumem. Težko je. Še zdaj je težko. Če tudi je že vse jasno. Težko bi tega otroka vrnili v življenje. Toda verjemite mi, v tem trenutku sploh ne razpravljamo o tem. Ker vam mora soočenje s tem zdaj dati moči. Javno priznanje, veste, je kot kesanje. Duša se očisti, volja se osvobodi in spet lahko dvignemo svojo glavo po konci. Na to pomislite zdaj, prijatelji. Gospod Krčmar bo krsto v kratkem pripeljal v mesto, mi pa ostajamo tu s spominom na tragedijo, ki nam mori dušo. Vendar nismo opešali, nismo oslabeli, nismo se bojazljivo potuhnili, ker ste vzeli greh nase. Zato potrti, pa vendar odprti, stopamo pod luč obsodbe, ki išče zločinca. In se zdaj ne ugotavljamo več, ker razumemo, da je bila Estikina smrt kazen in opomin, žrtev za nas, žrtev za vašo pravičnejšo prihodnost, gospe in gospodje. Neprespane kalne oči je zakrila koprena solz. Ob Jeremijaševih zadnjih besedah pa so njihove obraze preplavili valovi olajšanja. Še negotovi, previdni, toda neustavljivi. Tu in tam se je še utrgal kratek, domala neoseben vzdih kot refleks kihanja ob prihodu na jarko sonce. Saj so ves čas čakali na to. Že več ur so čakali na osvobajajoči stavek v smislu za vašo pravičnejšo prihodnost. Tako da so zdaj ti skoraj že razočarani pogledi izžarevali proti Jeremijašu zaupanje in vero. Vero in navdušenje, odločnost in voljo, ki se je počasi kalilo v jeklo. In veste, če se zdaj v mislih vrnem k prizoru, ki smo bila priča na pragu krčme, ko ste, prijatelji, nezavestni ležali drug prek drugega na stolih in mizah in vam je slina kapljala iz ust, razcapani in preznojeni. Priznam, še zdaj mi stisne pri srcu, zato vas tudi ne morem obsojati. Pozabil pa ne bom nikoli. Če bi me hotelo kaj odvrniti od zadeve, ki mi jo je namenil Bog, mi bodo te slike vedno znova ostale v spominu. Ker sem moral videti v njih bedo izničenih za vse čase, množico nesrečnikov, izrinjencev in nezaščitenih, ki životarijo, iz vašega sopanja, hropenja in stokanja, pa sem moral slišati tudi zapovedujoč klic na pomoč, na katerega se moram odzivati vse večne čase. Vse dokler se ne bom tudi sam povrnil v prah. Vse do zadnjega diha. V tem vidim posebno znamenje. Vse zaradi česa drugega pa bi tokrat šel na pot, če ne zaradi tega, da stopim na čelo vse bolj silovito prodirajočemu in upravičenemu gnevu, ki zahteva glave resnih zločincev. Dobro se poznamo. Kot odprta knjiga stojim pred vami, prijatelji. Veste, da hodim po svetu že leta, desetletja, da nabiram bridke izkušnje in da se ni za debelo krinko leži in ukan, zares, vsem obljubom na vkljub, nič spremenilo. Beda je ostala beda. In ti dve žlici hrane, ki jo dobimo po vrhu, nam samo rečita zrak pred usti. In v tem poldrugem letu me je osupnilo, da je to, kar sem storil do zdaj, toliko kot nič.
Ni mi treba pomagati pri vsakdanjih stvarih, ampak moram najti globljo rešitev. Zato sem se odločil, da bom izkoristil trenutno možnost, zbral nekaj ljudi in ustanovil vzorčno posestvo, ki bo zagotavljalo preživetje in združilo to malo skupino izničenih, oziroma, razumete, ustvaril majhen otok z nekaj ljudmi, ki imajo kaj izgubiti. Otok, kjer bo konec te izročenosti na milost in nemilost drugim, kjer bomo živeli drug za drugega in ne drug proti drugemu, kjer bo lahko zvečer vsak zazibaval glavo vsem, živel v izobilju in spokoju, na varnem in človeka vredno. In ko se bo razširila vest o tem, vem, se bodo takšni otoki razrasli kot gobe po dežju. Nas pa bo več in nekega dne bo to, kar se je do zdaj zdelo brezizgledno, tvoje, pa tvoje, pa tvoje, tvoje življenje, nenadoma dobilo perspektivo. Ko sem prišel sem vedel, čutil, da se načrt mora uresničiti. In ker sem rojen tukaj in spadam v te kraje, hočem vse to ustvariti tukaj. Zato sem odšel s pomočnikom na mejerijo Almaši in zato smo se prijatelji tudi lahko srečali. Kot se spominjam, je glavno poslopje še vedno v dobrem stanju, pa tudi z gospodarskimi poslopji ne bo posebnih skrbi. Sklenitev najemne pogodbe je mačji kašelj. Obstaja pa večji problem, a to pustimo. Okoli njega je završalo od vznemirjenja. Prižgal si je cigareto in zamišljeno premrko zrl predse. Gube na čelu so se mu poglobile. Grizel si je ustnice. Pri peči za njegovim hrbtom je Petrina ves mehek od občudovanja opazoval ta genialni tilnik. Potem sta se Futaki in Kraner oglasila skoraj istočasno. In v čem je ta problem? Ne bi vas rad po nepotrebnem obrnjeval s tem. Vem, da zdaj razmišljate o tem, zakaj ravno mi ne bi bili ti ljudje. Ne, prijatelji moji, ne, to je popolnoma nemogoča ideja. Potrebujem ljudi, ki nimajo česa izgubiti in ki se, in to je glavno, ne bojijo tega. Ker je moj načrt nedvomno zelo tvegan. Če kdo, razumete, gospe in gospodje, zameša štrene, bo vse fuč. Jaz pa se bom moral takoj umakniti. V težkih časih živimo, zato to pot ne bom gnal zadeve na rob. Moram se pripraviti, kot se moramo pripraviti tudi na to, da se bom začasno, če bom trčil ob oviro, ki je ne bom mogel takoj premagati, prikril. In seveda sem počakal na ugoden trenutek, ko bom lahko deloval naprej. Ez egy nagyon erős monológ volt, Irimiás monológja. Tulajdonképpen az egész regény az emberi lét kérdéseinek ezt a legbensőbb útvesztőt ragadja meg az olvasóba, és most itt ez zseniálisan bemutatkozott. Na, említetted a háború és háborút, hogy Amerikában ennek milyen nagy sikere van. Mondhatjuk, hogy szlovénul is megjelent. Tehát itt is a különcökkel foglalkozol, tehát a főszereplő egy levéltáros, aki rábukkan egy cetlire, és itt ezen a cetlén 4 embernek az élet útja mutatkozik meg, mindegyik menekül a háborútól és a borzalomtól. És ez a főszereplő annyira beleéli magát, vagyis ebbe a sztoriba, hogy ő is elmenekül, de hova? A világ közepébe, New Yorkba. Számára ez a világ közepe, és hogy megtalálja az élete értelmét, és hogy kibogozza ennek a szövegnek, vagy ennek a cetlinek a... Ez nem is cetli, ez egy kézirat. Egy kézirat. Egy kézirat, amit ő halhatatlanná akar tenni. Így van. Ezért, és mivel egy világtól elzárt helyen született, nevelkedett, élt, tulajdonképpen az újdonság erejével hat rá, amikor először hall arról, hogy van net. És azt gondolja, hogy ha kőbe vésném
azt le lehet rombolni. Ha lefényképezem, elég. Ha könyvben kiadják, elég. Semmilyen anyagot nem tud elkezdeni, és ő úgy gondolja, a net az egyetlen immateriális forma, amely örökre meg tudja őrizni azt, amit tartalmaz, tudniillik decentralizált, ezt is megtudja, ahogy elkezd kutatni, hogy mi ez a net, mi az internet. Decentralizált, tehát ha elpusztítod ezt a készüléket, akkor még a másikon ott van, a harmadikon, a 15. ezen, és ezért azt csinálja, hogy elmegy a világ közepébe, életébe először mozdul ki abból a kisvárosból, de akkor azt ott akarja megírni, és utána befejezni az életét. Beírni az internetbe. És erről szól. Úgyhogy ezt is ajánlom figyelmükben, olvassák szlovénul is. Említette New Yorkot, te nagyon sokat utazol, beszélünk kicsit erről is. New Yorkban éltél egy ideig, ott a Columbia Egyetemen tanítottál, mit tanítottál, mi volt? Szabad kezet kaptam, és a kezdetről tanítottam. Az volt a címe a kurzusnak, hogy a kezdet, és minden kulturális formában megnéztük egy előadás, meg egy beszélgetés keretében a diákjaimmal, hogy mikor kezdődött el a világ fizikai értelemben, mikor kezdődik el a háború és béke, valójában hol kezdődik el egy utcai baleset, és így tovább. Szóval alapvetően filozófiai hátterű volt a nagyrészt filozófia szakos hallgatók jöttek, és egyre többen jöttek, ami elég ijesztő volt, mert amikor már nagyon sokan voltak, akkor már a dialógus már a diákokkal egyre nehezebben ment. Ezt, mint professzor, te jól tudod, hogy minél kevesebben vannak, annál nagyobb az esélye annak, hogy személyes kontaktusban azt a gyereket te valóban föl tudod készíteni, hogy saját maga, ami az oktatás célja, hogy saját maga meg tudjon oldani egy problémát, vagy értelmezni tudjon egy problémát. Ezt csináltam ott is, meg Berlinben, ahol szintén tanítottam, a Freie Universitäten, de nagyon keresett vállalok tanítást, mert írtóra elfáradok. Túlkészülök. De úgy, hogy egy hétig készülök, és utána azt kb. A legjobb esetben 10%-ban tudom felhasználni. Úgyhogy, de hát én közben trükközöm. Például megszerveztem azt, hogy Oe Kenzaburo, akit sajnos most vesztettünk el, a híres japán Nobel-díjas regényíró, megbeszéltem, hogy fel fogjuk hívni az órán, mert pont kijött úgy, hogy az olyan és elvállalt, és aztán fölhívtuk Comtoybint, a híres írót, aki most Amerikában él, akkor John Siltest, a londoni költőt, akkor nem tudom még kit, szóval volt vagy 5-6 ilyen híresség, aki hát nem a híressége miatt volt érdekes, hanem az érzékenysége miatt. És akkor a diákok hívhatták föl, és akkor mindig volt 1-2 diák, akinek a házi feladata nagyon jól sikerült, és ő kapta meg a lehetőséget, hogy beszélgessen az Oe Kenzaburóval, beszélgessen a Susan Sontaggal, beszélgessen a Comtoybinnal, és így tovább. Szóval mindig trükköztem meg, nagyon sok zenei anyagot használtam. Igen, tehát az látszik a David Bowie stúdió felvételeiből, hogy kezdődik el. Tehát, hogy milyen eszméletlen bonyolult, ahogy egy David Bowie szám kialakul. És utána valahol eldől, hogy itt fog kezdődni. Nagyon sok ilyen stúdió felvételben, akik most már kezdik kiadni ezeket. Szóval trükköztem abban az értelemben, hogy mindig igyekeztem a figyelmet feltartani. Említetted a japán szerző, de te is éltél Japánban, Kínában, onnan származik több regényed is, és ha most a regényeidnek a tónusáról beszélünk, akkor azok olyan mondjuk sötét tónusok, de ezek a japán-kínai regények, ezek még tele vannak derűvel. Mi történt? Milyen paradigma van itt?
Semmi változás nincs, hanem elhagytam az emberi tájat, és átléptem a megközelíthetetlen isteni táj felé, amit a művészet legnagyszerűbb alkotásain keresztül sikerült megközelítenem, de soha el nem értem. És akkor itt van a Genji herceg, megtalálja a boldogságot. Hát, amit keres, ezt nem találja meg, de elmegy mellette, anélkül, hogy megtalálja. Genji herceg az egyik ilyen Japánban játszódó történetnek a főhőse, de nem az a Genji herceg, akiről a világ történet egyik első regénye született, Genji Monogatari címmel, hanem annak az unokája 2000-ben. Tehát akkor van valós alapja ennek a... Tulajdonképpen van egy ilyen áthallása a Genji Monogatari, amit egy Murasaki Shikibu nevű udvarhölgy írt 1004-ben. Ez volt az az időszak, amikor a japán császári kultúra a legmagasabb fokát érte el. Aminek az a lényege, hogy a japán arisztokrácia a legmagasabb rendű életmódot, aminek a része a művészet közvetlenül, és a művészet közvetetten, tehát egy asztal nem nézhet ki így, ahogy ez az asztal. Mi nem ülhetünk így, ahogy most ülünk, és nagyon semmi nem úgy, hanem a legtökéletesebb installációban kell mindent elképzelni. A viselkedésünk, én nem ülhetek ilyen hanyagul, és így tovább, nem hordhatok ilyen ruhát, ilyen inget, és így tovább. Tehát magyarul a legmagasabb rendű művészetet bevezették, mint hétköznapi életet. Ilyen soha nem történt az emberi által ismert történetben. Persze az arisztokrácia körében, de ez elég széles volt a japán, akkori japán társadalom, 11. században, és ez egyszerűen olyan fantasztikus művészetet hozott létre, aminek a nagy része megmaradt máig. Megöröklődött, és aztán folytatódott. Egészen a polgári korszak megköszöntéig, amikor a japán bal szerencsére kinyitotta a világ felé a kapuit, és mint a García Márquez regényében a jeget, a falubeliek, a Macondo-beli gyerekek először láttak jeget, ugye ez a regény elején olvashatjuk ezt a 100 év magánban, ugyanúgy nézték a nyugati kultúrát, mert teljesen el volt zárva a japán társadalom ettől. Na és ez végzetes volt a császári kultúrára, a 20. század az már egy szomorú játék. Az már egy szomorú játék, annak ellenére, hogy természetesen ez nem maradhatott, ez a zárvány, ez a csodálatos zárvány így. Minden borzalmával együtt volt csodálatos, mert meg kell mondjam, hogy a japán történelem rendkívül véres. Úgy értem, a civilizáció japán története és a 20. századig, ami meg aztán történt a 20. század, az meg aztán végképp. De végig véres, szóval rivális klánok harcoltak a császári trónért, háborút követett. Viszont közben folyamatosan őrizték meg ezt a császári kultúrát, aminek a lényege mondjuk a 9. és a 11. század között elérte a maximumot. Ha ezt az ember megérti és látja, hallja zenében, nézi a ceremóniákat, és így tovább, akkor ott megsemmisülsz. Szóval ott mindent elfelejtesz, ami mögötted volt. És ez annyira inspirált, hogy bevetted ezeket a kulturális elemeket a művészetedbe? Nem nagyon tehettem mást életemben, soha nem hittem, hogy létezik ilyen kultúra. Ilyen magasrangú és ilyen totális kultúra, ami még amikor elmégy egy könyvesboltba, még ma is nyomokban, mert elmégy egy bármilyen boltba, ahogy a kislány becsomagolja az árut, amit vettél, az művészet. Nem kell ahhoz templomba menned, hogy gyönyörű buddha-szobrokat csodálj meg, vagy gyönyörű panelképeket csodálj meg, vagy gyönyörű kerteket csodálj meg, és itt folytathatnám a klasszikus japán művészetet. Elég, ha elmész ma egy áruházba, Kiotóba például.
messze. Igen. Vagy Kamakurában, tehát ahol a régi kultúra, mint egy zárvány, azért őrződik. És a mai Japánnak egy kicsit nevetséges, és kicsit szégyenletes, hogy miért vannak annyira odáig az európaiak, vagy a nem japánok. És egy kicsit ki is nevetnek minket. De egyszerűen tehetetlen vagy. Bármerre nézzel, én mindig Kiotóban laktam, amikor Japánban laktam, többször vissza is tértem, és hosszabb időt töltöttem mindig ott. És egész egyszerűen annyira, mikor a gyönyörűvel rendszeresen találkozol, akkor nem gondolkozol, akkor megszűnik az egész, a sorsát, nem megszűnik, de fölfüggesztődik. És amikor visszatérsz onnan, akkor annak a hatása elkerülhetetlen. Meg miért is ne? Szóval föl sem merült, hogy én szeretnék még egyszer baromi szarul lenni, mint korábban. Amikor először mentem Kínába, ez 90-ben volt, akkor én nem láttam semmit a maoista vagy posztmaoista Kínából. Egyáltalán vak voltam rá, nem is érdekelt a modern Kína. Azt tudtam, hogy micsoda, az engem nem érdekel. De a császári Kína történet, ami sokkal hosszabb, mint a japáni. A császári kínai kultúra az nagyon érdekel, és én nem láttam csak ezt. És olyan boldogan jöttem haza, és kérdezték Magyarországon magyar kollégák, írók, hogy na és akkor ebből akkor te most fogsz írni majd valamit? Minek írnék? Boldog vagyok. Na de írtál. Sajnos később, igen. Akkor már nem voltam olyan boldog. Említetted, hogy a zene is nagyon fontos a művészetedben, és ebben a legújabb regényben, ami nemrég jelent meg, ez a Hirst 077 69. 77 69. Az mi ez? 77 69. Mi? Ez egy irányítószám. Igen? A főhős egy olyan helyen lakik, amelynek ez az irányítószám. Tehát ebben a regényben? Ebben a regényben. Aha. És itt a zenének nagy szerepe van, ugye Bach zene. Erről egy kicsit... Azért mindig, én egy Bach fanatikus vagyok, vagy Bach fanatikus vagyok. Gyerekkoromban is elég korán sajnos rákényszerítettek, hogy ne Bartókot játsz a gyerek nekem írt tanulmányokat, hanem egyszerű Bach preludiumokat játszok, és ez folyamatos volt. Ez soha meg se rezzett ez a csodálat bennem, szóval nem tudta semmi, és nem is volt oká, hogy ettől megfosszom bármi, hiába szerettem másféle zenét is, de Bach valahogy mindig a tetején volt a zenei, a számomra elképzelhető zenének, valahogy a magasságban, az isteni magasságban. Sok ember azt mondja, hogy csak azért hisz Istenben, mert hallja a passírokat. És amikor hallja, akkor hisz. Tehát mindenfajta elsöpör, kételj elsöpör. És akkor úgy gondoltam öregen már, hogy hát azért itt lenne az ideje, hogy valamilyen jelét adjam ennek a rajongásnak. És elmentem Türingiába, ez a hajdani kommunista Németországnak a legdélibb tartománya. Rossz emlékű, mert nagyon erős náci múlttal bír ez a terület. Ma is tele van neonáci fészkekkel, úgyhogy ebben a könyvben is természetesen igen, tehát a náci világ. Igen, a nacionalszocializmus teljesen benne, a neofasizmus benne van, mert benne van a hétköznapi életben. És elmentem oda, de nem azért, hanem azért, hogy Bachról végre írjak valamit. Nem tudtam még gitárni egyről, végigjártam az összes olyan Johann Sebastian Bach helyszínt, ahol Bach született, játszott, orgonát javított, ahol kántorkodott, ahol orgonát elment fölmérni, minden helyre elmentem. Ez nem csak Türingia, Sachsen is bizonyos értelemben, meg egyszer volt Hamburgban, gyalog, Türingiából, mert hallani akarta Buxtehude-t, és találkoztak is. Ez egy nagyon híres korabeli orgonista volt.
és zeneszerző. És ezeket mind bejártam, de közben hozzám csapódott egy ilyen óriás gyerek. Florian Herst néven. És egyszerűen a sor, elkezdtem mesélni a történetét. És egyszerűen ez teljesen elsöpört engem Johann Sebastian Bachtól, meg amit én úgy képzeltem, hogy mit kéne írni, mert olyan eszméletlen, mágikus hatással volt rám ez a figura. Ez egy élő? Ez a figura olyan mágikus hatással volt rám, hogy nem tehettem más, mint hogy megírtam. Laci, neked hatalmas nagy az opuszod, és ezért az opuszért, persze. Szégyellem volt. és ezért számtalan díjban részesültél eddig. Tehát egyedüli magyar író vagy, aki 2015-ben megkapta a Man Booker díjat, Amerikában 19-ben kiírta a legjobb fordítás kategóriában a Nemzeti Könyvdíjat, az Ávár irodalmi díjat, és így tovább. Na most milyen viszonyod van neked ezekhez a díjakhoz? Megváltoztatják az embert, vagy... Nem. Hát tulajdonképpen egy díj az anyukának. Azt az anyukának adják. Igazából tiszta szívvel ő örül neki. Egyedül. De az én anyukám már nem élt, amikor ezeket a díjakat kaptam. Hát nagyszerű érzés, persze, persze, hogy ez örül, de semmit nem változtat, mert se nem segít, se nem árt. Mert pontosan ugyanolyan művész maradsz, mint amilyen voltál, legfeljebb rosszabb lehetsz esetleg, de semmiképpen nem változtat meg lényegesen. Beckett nagyon félt például a Nobel-díjtól, ezt nem tudom, tudják-e, vagy tudod-e. Beckett annyira félt, hogy amikor már közölték vele előtte, hogy ő kapja, elmenekült Franciaországba, és elbújt, aztán most tudjuk, hogy hova, teljesen mindegy, Észak-Afrikába. És aztán nagyon sokáig nem is jött elő, mint egy kisgyerek. Csak akkor jött elő, amikor már nem volt ez a nagy ilyegés, hogy szemlélje Beckett, azt mondani. Szóval ő féltette magát, féltette a művészetét attól a hirtelen. Ő azt hitte, hogy őt egy kis réteg figyeli. Tényleg azt hitte, a leveleiből ez kiderül. Nemrég adtak ki egy nagy Beckett anyagot. Edinburghban egy barátom volt az egyik szerkesztő, egy barátom az egyik szerkesztője, iskolatársával ketten csinálják, nem tudom, azt hiszem most már a 5. kötetnél tartanak, akkor nem volt internet, tehát akkor még írtak levelet, és eszméletlen sokat írt, és a levelekből sok mindent lehet tudni róla. Szóval őre például félelmetesen hatott. Aztán valaki örül neki. Volt egy olasz komikus drámaíró, már nem is tudom a nevét, egy nagyon gyenge író, aki valami oknál fogva Nobel-díjat kapott, ő például rendkívül boldog volt. Szóval annak érdemes, azt hiszem, aki ilyen gyerekes módon tud örülni, de nem tudsz. Annak, hát gyerekes módon nem hiszem. Már nem tudom, hát nagyon remélem, hogy nem kerül sorra, bár tényleg minden évben hallom. Hallod a díjakat? Nem, hallom, hogy én is ott... Az állományos. Az állományban vagyok, igen. De már öreg is vagyok, úgyhogy remélem, hogy ez nem lesz majd, megkapja mások. De a díjak, hát persze, nagyon fontosak, de azért gondold meg, hogy mondjuk Svédországban vajon mit tudnak a zsebbentanulóról valójában. Hiába Zseb tényleg fantasztikusan fordító, a svéd fordító, egy magyar fordító. Bár amennyire meg tudom ítélni a svéd nyelvet. De a kritikus részeket általában akkor is megnézem, ha nem ismerem a nyelvet. A kritikus részeket a magyarban. És azt én tudom, hogy hol nagyon nehéz, mert olyan filozófiai játék van, amit először meg kell érteni a fordítónak, és csak utána interpretálni. De csak utána kell. Először muszáj megérteni. És el nem tudom képzelni, hogy elolvassák angolul, vagy németül, vagy nem tudom, hogy a Svéd Akadémia
nagyszerű alakjai tényleg azok, mert írtó nehéz lehet a helyzetük. Írtó nehéz. Szóval ahhoz képest túl sok nagyon jó író van, hogy csak egy évben. És, de ez nem kérdés a számomra, nem ezen jár a fejem ősszel. Tudom, hogy ismertem embereket, akik megkapták nagy nehezen. Az egyik az, sőt többen is közeli ismerőseim, vagy barátaim egyenesen, de és tudom, hogy mit szenvednek. Szeptembertől kezdve állandóan fogják a telefont, hogy nehogy elmenjenek, mert 1 méterre, hát ha csörög Stockholm. Számomra ez borzasztó nevetséges, és megalázva egy kicsit, de hát tényleg ez. És most mit, hogyha nem titok, akkor most mind dolgozol? Hát azon, hogy ne dolgozzam. Azon nagyon dolgozom, hogy nehogy írjak még valamit. Nem akar semmit? Most az erőfeszítésem arra fordítódik, hogy ne. Hogy ne. Mindig arra fordítódott, de mindig kellett valami. Mert valami megjelenik mögöttem, és hallom az agyamban. Ezek számomra élő dolgok. Tehát elég, hogyha látok az utcán egy embert, vagy egy arcot, vagy egy gesztust, egy színházban, vagy tényleg az utcán, vagy egy hajón, vagy egy repülőtéri váróban, egy fekvő embert. Szóval nem tudom megmondani, de valami egy ponton megér, és attól kezdve már hallom ezt a mondatot, amit utána nekem már csak le kell írni. Sokszor szoktam, de egy kicsit olyan hanyag válasznak tűnik, azt mondani, hogy tulajdonképpen én nem író vagyok, hanem skriptor, aki csak leírja azt, amit ezek a mi valóságunkban létezni igyekvő alakok folyamatosan mondanak. Ezért fontos a számomra a zene, mert ezek a mondások, ez az örökös beszéd, azoktól az alakoktól, akikből aztán Miski herceg lesz Dostoyevskynél, vagy Dante lesz Danténál, vagy harmadik Richard lesz Shakespeare-nél bekerülnek, és azok utána már beleíródnak a valóságba. Nekem Miski nem egy regényhős. Miski herceg a félkegyelmű. Nekem Miski herceg ugyanolyan élő, mint bárki. És ez nem csak nem egy üres játék a szavakkal. Nekem tényleg élő. Az én életemnek részei ezek az emberek. Hát én nagyon kívánom neked, Laci, hogy találd meg ezt a pontot. Köszönöm. Minél előbb alakuljon ki ez a pont. Minden kellemeset kívánok neked, és nagyon köszönöm, hogy itt voltál, megtisztelő volt. Önöknek pedig azt, hogy meghallgattak minket. Köszönöm szépen. Én is nagyon köszönöm, hogy eljöttek.